Itt vannak a takiék, megérkeztek tegnap, nagyon-nagyon vártam már őket. Sokan tudjátok, nekem a taki eléggé meghatározó az életemben, és eléggé fontos szerepet játszik be az életemben, úgyhogy tényleg nagyon-nagyon örülök, hogy itt vannak. Ugyanazt a kört végig fogjuk csinálni, mint amivel a hugomaikkal is végig csináltunk. Megyünk reggelizni, talán elmegyünk vásárolni, körülnézünk. Megmutatom az olyan dolgokat, mert ők aztán tényleg nagyon-nagyon kíváncsiak arra, hogy milyen Amerika, milyen az ő arca. Úgyhogy próbálok olyan helyre elvinni őket, ahol az amerikai szokásokat ismerhetik meg valamilyen szinten, mint például ez a reggelizés. Szerda van már, eléggé nagyot ugrottunk itt az időben. Ugye kedről igazából nem is csináltam semmilyen fajta felvételt. Ennek az egyetlen egy oka van, hogy a takiek már itt vannak, és megvolt az első közös napunk együtt, és annyit beszélgettünk, meg annyi megbeszélni valónk volt. Nyilván szoktunk beszélni telefonon, de amikor személyesen találkozik az ember, akkor azért sokkal másabb, és plusz az, hogy mutogatom nekik a dolgokat, mesélek a dolgokról, elmondom, hogy mi hogyan működik itt Amerikában, úgyhogy ez az egyetlen egy oka, hogy nem videóztam, nem volt rá időm, vagy nem tudtam megfogni a kamerát és ezzel foglalkozni. Itt van a takács. Megyünk vásárolni, megyünk reggelit vásárolni, és a taki fog megvenni mindent. Csak olyan képeket tehetsz be, ahol nem látszik a hasam. Idő az kurva jó lesz, úgyhogy faszán lehet napozni. Úgy tudnak hazajönni, hála az ég, nem kell vinni a Nikit szoláriumba, hogy barnán menjen haza. Floridában, szoláriumozni. Fasság. Én felpakoltam mindenféle cuccal itt. Itt a takács, ő a teve. Mindenféle cuccot szipelek. De nem baj, erősödik. Persze, erősödnie kell. Holnap megyünk a takival birkózóedzésre, a reggeli birkózóedzésre. Most már lassan, nem, mert mondjuk múlt héten edzettem. Azt akartam mondani, hogy két héten nem edzettem, de múlt héten edzettem kétszer is. De a héten most lesz holnap lesz az első edzés. És meg fogom buritgatni a takácshoz, vagy ő engem. Hey, valahogy így. Itt a csávó egy kicsit elesett. Ott egy kicsit meg van burulva. Én a takit akartam felburítani, de a gondolataim azok kiadnak másokra is. Na, menjünk Sandor. Három éve birkóztunk utoljára Gergővel, vagy edzettünk együtt. Hát körülbelül. Azóta, hogy csak jobb lett, meg rosszabb. De akkor a fényévi különbség volt közöttünk. De sajnos nem tudtam meg átfigyelni, vagy nem fogok. Igen, az volt a baj, hogy felém voltak. Felém volt elbillenve a mérlegnek a súlya. Az, hogy felfele volt, vagy lefele, az döntsétek el. Meglátjátok volna. Csütörtök reggel van. Elhoztam a takácsot egy kicsit birkózni. És megyünk be. Az lesz a mai program, hogy birkózunk egy jót. Aztán meg megyünk majd vadászboltba, azt is be fogom mutatni, hogy milyen. Az nagyon durva egyébként. Aztán megyünk ilyen katonai boltba, és még lehet, hogy megyünk a Nikinek a Victoria's Secretbe is. Na, de menjünk most edzeni. Birkózásnál mindig az újak takarítanak és a kezdők. Ez most sincsen másképp, megmutatom, hogy ki az. Csinálja gyorsabban? Gyorsabban? Alaposan? Figyelj! Alaposan, nem magyarázzon a kezdő!
Osz! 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 Go! Go! Teamwork! Teamwork! Don't quit! Don't quit on me! Osz! Amint mondtam ma már, hogy fogunk menni ilyen vadász és halász boltba, vagy áruházba, vagy szupermarketben, nem is tudom ezt minek lehet nevezni, mert hatalmas egyébként. Itt is vagyunk a takkékkal, úgyhogy így fogunk most körülnézni. Soha nem voltam még, úgyhogy biztosan érdekes lesz. Nézzétek meg! Azt mondja, hogy 150. Rengeteg fajta fegyver. Sörétestől a mesterlövészig, az automata fegyverekig ott vannak, M416-ok, MK-k, távcső rengeteg. Ugye mi azért elég sokat játszunk a barátokkal PUBG-t, és ott a 4-es scope. Úgy gondolom, hogy ebbe a vlog részben nem az lesz izgalmas, hogy én mit fogok mondani, hanem az, hogy a Taki mit fog mondani, mert az most meg van őrülve. És itt egy laza 3 órára számítsa, hogy én 3 órát körülnézek, tehát erre így... Az a durva egyébként, hogy tehát az, aki szereti a vadászatot, az azt szerintem, hogy tényleg itt el tud veszni. Ez olyan, mint hogy én bemennék most egy sportboltba, és egy ekkora sportboltba, mert ez hatalmas egyébként. Én már jártam sok ilyen ekkorát, nem láttam soha. És ez az alatt? Tehát ettől még lehet, hogy van nagyobb, nem tudom, hogy van-e nagyobb. Mondom én nekem is durva. Tehát ez mondom, ez egy vadász és halászbolt, ilyen, hogy is hívják ez az outdoor, tehát ilyen szabadidősport. Szabadidősport áruház. Nem tudom megfogalmazni magyarul, ezt nem tudod. Ja, szabadidősport áruház ez. Van, ahogy mondom, vadászatra és halászatra van főleg kiegyezve, de van olyan terme, ahol csónakokat tudsz vásárolni, van, ahol kvadokat tudsz vásárolni. Hihetetlen. Na, véget ért a tegnapi nap, a Taki túlélte valahogy, igaz, fel kellett élesztenünk az izomlázából. Van izomlázat, Taki? Persze, hogy nincsen. Na mindegy, most eljöttünk a Wynwood Islandre. Widen Island. Widen Island. Itt a Karcsitól megtudtuk, hogy ez régen egy airport volt, egy repülőtér, és ezt használták a II. Világháború idején a katonák beszállásra, meg felszállásra, minden ilyen szarságra, és most pedig már megcsinálták ilyen túrázni lehet rajta, ilyen szabadidő központ igazából, és most megyünk és megnézzük, hogy vannak-e aligátorok. Az a helyzet, hogy van két ilyen... 5 perce indultunk, és vissza is értünk az autóhoz. Itt az egyik az arra. Ez nem volt hosszú, Karcsi. Valószínűleg ott elkanyarodtunk. Azt mondta, Karcsi, egy óra lesz, de már 5 perc alatt visszaértünk a kocsihoz. Nagyon, nagyon nyomtuk. Know where I'm going, your heart becomes ice. You tell me don't go away, but it's my time. I know you'll be praying for one more night, so I can stay near by your side. And I won't stop holding on, so let me go. When I close my eyes, I know you'd give me some years of your life. But you're still young, don't fall behind. I know we'll meet again when it's your time. Remember to hold your cards
told me where the truth, steal her heart and make it better. You got a one like I. I'll be watching you. Visszajöttünk a Jake-kel való edzésre, a takácsot is elvittem magammal. Most jelenleg a ha szeretném jelképezni, hogy mennyire volt jó az edzés, akkor ezt tudnám mutatni. Hát, kettő ok lehet, vagy az öregség, vagy az edzetlenség. Kompozíció. Jó újságtak itt. Lábad, Damian? Azt királynak, csak én a tojásokba járok. Ebben már edzés az jó fog menni, nem? Még es lesz, igen. Kellemes lesz. Nem baj, nem vagyunk fel soha. Csicska vagy egy harcos. Ennyi. Csicska vagy egy harcos. Egyébként azért viszem, egy az, hogy azért viszem el a takit az edzéseimre, hogy újra tudjunk együtt edzeni. Már régen edzettünk együtt, és ez nagyon jó élményeket vált ki belőlem, vagy emlékeket hoz vissza. A másik pedig az, hogy tanuljon új dolgokat, és hogyha hazamegy majd, akkor az akadémiánkon, a Profi Kempo akadémiánkon tudjon mutatni új dolgokat. Aki még esetleg nem tudná, Magyarországon van egy olyan nevezetű akadémia, vagy Profi Kempo akadémia, ez Magyarországon, Fehérváron működik. Ezt az akadémiát én kezdtem el először, majd a taki átvette tőlem, most jelenleg ő üzemelteti. Azért fontos ez, mert elég komoly terveink vannak ezzel az akadémiával kapcsolatosan. Este megyünk még MMA edzésre a takival, azt is meg fogom nekik mutatni, hogy mit szoktunk csinálni. I think I felt it. I'm late. I'm late.
Na megvolt az MMA edzés is. Egész életemben nem volt sérülésem úgy szinten, hogy felrepett bármi is. Az utóbbi 2 hétben felrepett egyszer itt, ezt láttátok már. Most felrepett a szemöldökön is, mert fejbe térdeltek földharcba. Ez a harcosok élete. Aztán a taki is kurva volt. Azt veszem észre, és azt imádom magunkban egyébként, hogy én is, amikor idejöttem először, akkor nem mondtam semmit magamról, nem mondtam el, hogy nekem milyen eredményeim vannak Magyarországon, milyen övem van Magyarországon, semmit nem mondtam el magamról. Úgy voltam el, hogy beszéljenek a tettek. Taki ugyanezt csinálta. Az edző idejött hozzánk, és mondta, hogy jó lesz ez a horog, hát még biztos, hogy kezdő, de hát ugye a Taki azért nem ütötte meg normálisan még először, mert hogy belülje a távolságot. Aztán, amikor megütötte, akkor azt mondta, hogy jó, most már látszik, hogy nem kezdő a Taki, illetve a végén meg is köszönték, hogy itt volt, és hogy elmondták azt, hogy ki jön nekem, és hogy Haddanos kempómester, úgyhogy nagy tiszteltet vívott ki itt magának. Mint mondtam, srácok, van egy tervünk a Takival, ezt majd, ahogy ez élesedik, meg fogjátok tudni, kövessétek nyomon a vlogot, és látni fogjátok. Telefonommal tudok kamerázni, mert semmilyen fajta fény nincsen itt, és a vakúval láttok engem. Ennyi volt a hétre a vlog, remélem tetszett, örülök, hogyha végignézted, köszönöm, hogy végignézted, és tudjátok, hogyha még nem tetted meg, akkor iratkozzál fel a csatornámra, lájkold a videómat, és osszad meg. Köszönöm szépen, én Gergő voltam, és jövő héten vasárnap találkozunk. Sziasztok!